Ebben az évben a By Team Feeder orsók köre 2 újabb értékes darabbal bővült. Az egyik a Longcast 5500 LCS típusjelzésű, míg a másik a Pearl Carp orsó család. Az előző kisfilmben bemutattam a távdobó nagyágyút, az 5500-as Longcast nyeletőfékes orsót, míg ebben következzék a Pearl Carp orsó család. Az orsóink fogyását és vásárlóink szokásait figyelembe véve szembetűnő az, hogy 10-ből 7-8 vásárló nyeletőfékes orsót választ. Magyarországon ugye 2 bottal történő horgászat engedélyezett, ezzel a horgászok döntő többsége élni is kíván. Azonban mi történik akkor, amikor az egyik bottal éppen halat fárasztunk, és közben a másikon is kapás érkezik? Vagy mi történik akkor, amikor az egyik végszeléket éppen meg akarjuk tölteni, és szintén kapás érkezik a másik boton? Ha nincs hogy beállítva az orsó fékje, ha esetleg nincs nyeletőfékes orsónk, és nincsenek a féke bekapcsolva, vagy esetleg nem kellene stabil a bottartónk, sajnos a felszerelésünk bánhatja ezt a figyelmetlenségünket. A YouTube egyébként tele van ilyen vicces videókkal, amikor azt látjuk, hogy a felszerelés repül a vízbe. Na most, aki nem akarja ezek körét tovább bővíteni, és nem akar ilyen kis filmekben részt venni, azoknak azt javaslom, hogy válasszon nyeletőfékes orsót. A nyeletőfékes orsó tulajdonképpen egy plusz opció, amelyet vagy használunk, vagy nem. Ugye ez egy normál elsőfékes orsó, egy nyeletőfékkel kiegészítve. Egyébként az sem véletlen, hogy mi magunk is az esetek döntő többségében a vevőinknek nyeletőfékes orsót javaslunk. Nyilván azok, akik egy bottal horgásznak, kizárólag a botspiccére tudnak koncentrálni, nem mozdulnak el amellől, azoknak tökéletes lehet az elsőfékes orsó is. A legnagyobb számban értékesített és legsikeresebb orsó modellünk a Carp Fighter LCS orsó család. Ezt sok ezer horgász használja mind a mai napig nagy megelégedéssel. És ugye nyilvánvaló népszerűségének az egyik oka az, hogy nagyon kedvező az ára is. Ennek a sikerén felbuzdulva úgy gondoltuk, hogy ezt a 3+1 csapágyas orsót felturbozzuk, és elkészítjük ennek a továbbfejlesztett változatát, ez lett a Pearl Carp. Az első és legszembetűnőbb különbség a két orsó között az az, hogy a Carp Fighter az egy fekete színű, míg ez pedig szerintem egy gyönyörű, gyöngyházfehér és fekete betétekkel kombinált, ízléses szép kis orsó. Nem árulok el nagy titkot azzal sem, hogy készül egy olyan botcsalád, amely színezetét tekintve nagyon hasonló lesz ehhez az orsóhoz, tehát tökéletesen fognak egymáshoz passzolni, de az legyen egy másik történet. Most pedig nézzük meg, hogy mire is val ez az orsó család, kiknek ajánlom ezt. Itt van ez az orsó a 3 legnépszerűbb 5000, 5500 és 6000-es méretben. Joggal merül fel a kérdés, hogy miért ilyen méretsort kapott ez az orsó család. Azért, mert a horgászok döntő többsége egyértelműen a nagyobb méretű orsókat választja az utóbbi időben, akár már a rövidebb 3,3 méter hosszúságú botokhoz is. A nagyobb méretű orsók komfortosabb horgászatot biztosítanak, a nagyobb dobátmérőnek köszönhetően az üres végszeléket gyorsabban ki lehet tekerni, illetve a halfárasztása során is egy masszívabb, stopabíró orsó lehet a kezünkben. A plusz súlytöbblet azért nem zavaró, mert ez nem meccsbotos horgászat. Az esetek döntő többségében a bot a bottartóban pihen. Amikor dobunk, illetve amikor halat fárasztunk, akkor van csak a kezünkben. A 3,3 méteres botokhoz ebből a családból az 5000-es ideális választás lehet, a 3,6 méteres botokhoz paramétertől, erősségtől függetlenül az 5500-as, míg a hosszabb 3,9 és akár 4,2 méter hosszúságú botokhoz pedig a 6000-es modellt ajánlom. Íme az orsók legfontosabb műszaki paraméterei. Mint minden By Team Feeder orsón, természetesen ezen is 2 darab kör alakú, rugós zsinórklipsz található. Itt az egyik, és itt a másik. Külön öröm számomra, és szerintem a horgászok számára is, hogy ebben a rendkívül kedvező árkategóriában is tudjuk biztosítani azt a műszaki megoldást, amelynek a végeredményeként szinte tökéletes zsinórprofil lesz az orsó dobján. Mint ahogy már a film elején mutattam, a főféket az orsó dobján elő kell állítani. Ez is egy ilyen nagyon finoman, precízen állítható fékrendszer,
míg a nyeletőféket ezzel a billenőkarral lehet bekapcsolni, ekkor válik szabadon futóvá az ósó dobja, a visszakapcsolása pedig 1/4 hajtókar fordulattal vagy a billenőkar felcsapásával történik. A nyeletőfék szabályzó, itt is az ósó hátsó részén található tekerőgomb. Ha egy univerzális, megbízható, ráadásul kedvező áru és csapabíró ósót kerestek a mindennapos horgászatokhoz, akkor ezek bármelyike, legyen szó az 5000-es, 5500-as vagy 6000-es méretről, a kezdőknek, haladóknak, sőt, akár még a profiknak az igényeit is kielégítheti. És még egy nagyon fontos dolog, ha még nem iratkoztatok fel a YouTube csatornánkra, és nem szeretnétek lemaradni a legfrissebb filmekről, elsőként szeretnétek ezekről értesítést kapni, akkor mielőbb iratkozzatok fel.